nyugi van. Hát érted. Egyszerűen nem akarom elhinni. Hát ez csúcs. Ja, fenn lehet. Most kezdi forgatni. És nézd meg, figyelj meg, hogy megáll egy kicsit errefele inkább. Nézd meg, hogy forgat. Fejlős. Hát azt megmutatjuk Na, Ancsaiknak. nézd, nem megy vissza, nem leng teljesen oda-vissza. Igen. Így marad. Nézd meg. Nézd. Hát, Mintha így fogná valaki innen. igen. Figyelj meg, hogy lengeti most. Eszméletlen, így nem mozoghat valami a széltől sem. Hát nem, ez nagyon-nagyon. Nem félek, Nézd, csak egyszerűen nem bírjuk csodálkozom. fel. Nézd oda. Nézd meg, hogy nem megy a másik Nem felére. megy, csak megáll. Erre jön, mindenre, mintha onnan mi löknék ide. Oda nézd. Ki tudja, Mennyit mire? tudsz filmezni? Még megy? Megy még, igen. Nézd meg, hogy áll. Nézd meg. Jaj, Na, Isten. nézd meg. Nem befilmel. De őszintén most nem mernék oda menni. Hát én sem adom. Innen biztos távolságban. Megint áll így ferdén. Ja. Hát ezt, ha megmutatjuk Ancsaiknak, szerintem nagyon meg fognak ijedni. Meg fognak lepődni. Ki tudja, mi Pedig lehetett ez itt egy ezen nem- a területen. Pedig ez egy nem ellakott terület.